adni. Várok a szükkeres rettet. Friss és most préselt. Mi van benne? Pölöskei, muskotáj? Ebben sokféle minden Olyan van. is a hamburgi moszkotát ilyen. Hamburgi, az egyik legjobb. Ugye? A kék nasszony az az volt, de most már Ja. nem látni. Aztán ugye van benne rizding, akkor van benne cserszegi, van benne saszla, meg ilyen. Ja, minden. Végül is ez a böngészésből, ami maradt, a szüretelők, Hát amit igen. elhagytak, ott hagytak, ugye? Megkóstoljuk. Mindjárt akkor. Palóznak ki De most. van paruk, van paruk. Egészség. Jobb, mint a szőlő. Hát jobb, mint a szőlő. Olyan édes. Nézzétek, mit találtam az obiba. Igazi vastag olasz borszóló. Szerintem simán van egy ilyen 10-15 éves, és most 50%-ban van. Úgy számom 7000 forint, simán megéri. Elültetni, de aztán már lehet oltani. Nem kell a csemetéket killódni. Jó vastag tőke, elültetni, beleoltani. Ez egy picit drágább, de ezt is érdemes szerintem meg. Szeptember vége van, csalóka ez a napsütés, mert hajnalonként 10 fok alá is már beesik a hőmérséklet. Idei ültetésű szőlők könnyen megsínylik ezt a hideg időt. Ezért a zöld hajtásokat érdemes lefektetni a földre, rádobni egy növényvédő hálót vagy zsákot, amikor az időjárás jelentés azt mondja, hogy 5 fok is lehet hajnalba. Aznapra megcsinálni, éjszakára rádobni. Így talán elkerülhetjük, hogy korán megfagyjanak a vesszőink. Fontos dolog arra koncentrálni ilyenkor, hogy egyre gyorsabban befásuljon, bebarnuljanak a vesszők, venyigék. Egy idős 2-3 éves tőkénél ez nem gond, ilyenkor már rég be vannak fásulva, sőt már nyáron is lehet látni egy-két fajtánál. De az idei ültetésűeknél nagyon lassan indul be ez a folyamat. Ilyenkor még csak az alsó 1/4 rész, ami barna fás, úgyhogy minél gyorsabban rá kell vennünk, hogy beérjenek a vesszők. Ezt elősegítjük a csúcsok letépésével, megállítjuk a növekedést, csak lefele menjen a tápanyag gyökérbe, és a vessző érésre koncentráljon a szőlő. Másik fontos dolog, látjuk, hogy ilyen tök zöld még a vessző, ez egy csemete, akkor érdemes kálium-szulfát műtrágyát adni neki. Én már ide is készítettem. Én 10 grammot rakok 10 liter vízbe, lehet, hogy soknak tűnik, de nagyon rosszul oldódik. Sok idő mire eloldódik, úgyhogy úgyse tudjuk kivárni. Úgyhogy én többet teszek bele 10 grammot, kicsit elkeverem és aláöntöm a tőkék alá. Lehet kicsit bekapálni és megszórni. Ez nagyon jó ilyenkor nyár végén, ősszel segíti beérni a vesszőket, minél gyorsabban fás hajtásaink legyenek. És ugye beért fenyige nélkül nincs jövő évi termés, nem tudunk gyökeresztetni belőle, semmire nem való, kifagy, körülbelül ki is dobhatjuk. Úgyhogy ilyenkor ez a legfőbb feladat, próbáljuk minél hamarabb befásítani azokat a zöld hajtásokat. Úgyhogy adjuk neki a kálium-szulfátot, csípjük a végét, szedjük le a leveleket, érjenek azok a vesszők. Hajrá! Itt látható egy 3 éves velesz, aminek szinte teljesen be vannak érve a vesszői. Felkészül a térre. Berakta a termőrügyeket. Ezzel semmi problémánk nem lesz. Mind be van fásodva. Nagyon jó kis termőrügyek vannak ott. A csemetéknek mindenhol csípjük le a végét, próbáljuk erőltetni a fásodást, nem maradjanak zöld hajtások novemberre. Ezt csináljuk meg minden hónajhajtáson. Mindenhol, nem kell már növekedés.
és már szépen barnuljanak, fásodjanak a hajtások, mert különben könnyen fatykás szenved, nem lesz rajta termés jövőre, és gyökeresztetni se tudjuk használni a nem beért vesszőket, venyigéket. Itt látszik 2 méteres már a hajtása a csemetének, Muscat poszáda fajta. Arcadiához hasonló, de sokkal muskotálisabb, nagyon finom. Teljesen zöld még. Az alsó 1/4 része, ami kezd fásodni. Úgyhogy ennek muszáj a kálium. És mindenhol lecsípni a végét. Nem nőhet tovább. Sőt, még a lisztharmatos leveleket is leszedjük. Levél se kell igazán, hagy érjen a vessző. Az összes apró hónajhajtásnak a leveleit lecsípem. Csak egyet hagyok. Nem kell már ez a dzsumbúj. A lisztharmatnak a meleg ágya, ez a sűrű. Egy Tiori jetes kezelést fog kapni. A vessző ne legyen foltos. Mindjárt be fogom keverni, jó erős dózisba. Többet is fogok beletenni, mint a előírt. Úgyhogy figyelgessük itt szeptember végén is a szőlőket, csípdessük a végeket, dobjuk ki a lisztharmatos leveleket. Ez egy szultánfajta, eszméletlen finom, mag nélküli. És megmutatom, hogy miért nem szeretem az oltványokat. Szerintem miért jobb a saját gyökeres szőlő. Ez egy teleki 5C-re oltott szultán. Brutál növekedés. Nem tudom, mennyire látszik. De szinte gyümölcs vastagságú fő venyigét hozott. Eszméletlen jó kis törzs. De maga az alany egy kis csenevész, vékony. Látszik így, hogy mennyire vékony az oltás, és utána a szultán. Ez a pici vékony teleki 5C próbálja táplálni ezt a nagy szultánt, de több-kevesebb sikerrel. Úgyhogy ez saját gyökéren biztos, hogy sokkal jobban teljesítenek, de így is brutális vastag. Nagyon jó kell majd metszeni, és vékony termő ágat hagyni. Ezeket sajnos ki kell dobnom, vagy esetleg keresni följebb egy hónajhajtást. Viszont az íze. Ez egy pici kocsfürt, már a főfürtöt leszettük. Ez fejedelmi, ahogy a neve is mondja. Zöld alma ízű. Citrusos. Pici muskotáj, de nem a muskotáj, hanem a zöld alma íz, ami jellemző rá. Nagyon finom. Nagyon jó fajta. Ajánlom mindenkinek, szultán. Zöldalmás. Citrusos. Nagyon finom. Ide gyűjtöm a levágott növényesedéket, komposztot, és már kezd szinte földi alakulni. Sok giliszta van benne.
ezt fogom tenni a ültetendő szőlő alá, egy kis tyúktrágyával keverve. Az egy tuti kombó lesz. Elültetjük az Obiba vásárolt öreg borszőlőtőkét. Már kiástam a gödröt, és innen komposztot fogok alá tenni. Már gyűjtöm régóta a fűnyesedéket, növényi maradványokat, zöldséget, stb. És már szinte földi alakult, nagyon jó lesz a szőlő alá. Ebből fogok tenni egy fél vödörrel, tyúktrágyával összekeverve, nagyon tuti lesz. Na, ez egy nagyon jó fajta olasz tyúkgané, ezt fogom összekeverni. Fú, brutál büdös, úgyhogy ezt a szomszédban is érzik. De úgy nő tőle. Összekeverjük kicsit, már nem nyúlok bele. Ez a kaja megy a ültetendő szőlő alá. Ezt ajánlom csemeték alá is. Kiástam itt a lugas tövébe a gödröt. Jó mélyet ások, mert a mostani asszályos időszak miatt a föld mélyebb lévő rétegei jobban tartják a nedvességet. Ez az egészet kicsit lejjebb fogom ültetni, és akkor majd felmúlcsozom, a tetején lesz mulcsréteg, de a gyökér az mélyebbre fog kerülni. Öntsünk bele ebből a superfoodból. Régi olasz borszőlő, tiszta lisztharmat, így elültetem, rögtön fog kapni egy kabriótoppot, meg itt novemberben majd a lemosó fermentezést, azzal el lesz szerintem jövő évig. Úgyhogy érdemes volt ezt elhozni, kár lett volna ott hagyni, micsoda vastag törzse van. És biztos, hogy jó pár éves, így megspóroltam szerintem egy 4-5 évet biztos. Úgyhogy tudok majd oltani is bele. Mindegy, hogy milyen fajta, sima valami fehér borszőlő, úgyhogy ültetem. Oda nézzetek, micsoda szerzemény. Amerre futtatni akarom, arra legyen a fiatal hajtás. Mert ugye az öreg törzsben nem sok minden fog hajtani. Ebből a fiatalból fog egy-két vessző, amit át fogok oltani. Így rakom. És így lesz egy kis lukci. Jó porhanyós ez a föld. Általában azért nem fejlődik a szőlő, ha ültetünk. Megnő 50 centi, 1 méter, egyszerűen nem nő. Vannak olyan friss ültetések, ahol látni, hogy 3-4 méterre is megnő a szőlő. Azért nem nő, mert a gyökér nem tud terjedni, kemény a föld, vagy kicsi a gödör, vagy túl kötött a talaj. A homokos talajon mindig jobban fejlődik. Ez ilyen porhanyósabb földdel szórom körbe, jó laza legyen. És így biztos, hogy jövőre gyorsan fog növekedni, nem fog kínlódni.